Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon december miket ettemében. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Most úgy alakult, hogy december 1 van, és pont hétfőre esik, és bejelentkezek, és elmondom, hogy mi várható ebbe a részben, de előtte mutatom a reggelimet. Az Aldiban vásárolt ilyen mini bagettet sütöttem meg, többek között, meg még volt pizzás fornetti, meg sima császárzsömle. Én ezt a mini bagettet reggeliztem, májkrémmel és zöldségekkel, majd egy kis piros arany került rá, illetve edámi reszelt sajt. És már itt is vagyunk, 4:01 van, és ebéd sehol, ugyanis december 1 van, ma vannak a fizetnivalók, ma vannak a videólezárások, és egy új hónap első napja, ami hétfő, az mindig ilyen katasztrófa, káoszos nálam. Úgyhogy a mai ebéd mencsvár a fagyasztóban, majd itt láthatjátok is, brassói, frissen sütöttem krumplit. A héten pedig megpróbálom magamat utolérni. Tegnap 6 óra hosszát vágtam egy videót, és eltűnt ma az anyag, úgyhogy újra kell kezdenem. Ez az én hibám. Azt gondoltam, hogy már feltöltöttem az anyagokat, és ott maradt, de közben meg letöröltem. Na mindegy, ma délelőtt pedig a miket ettem előző részét vágtam, úgyhogy már nagyon-nagyon éhes vagyok. Minden napra lesz valami mencsvár, mert a héten mencsvárak lesznek, hiszen a fagyasztó dugig van mencsvárakkal, és én meg próbálom magam utolérni. Szerdán nem leszek itthon, pénteken adventi műsorra megyünk, úgyhogy minden nap lesz program. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a részben is. Vacsorára én hotdogot ettem, virslivel, piríthat hagymával, ketchup, mustár, majonézzel és sok zöldséggel. Sziasztok, jó reggelt! A mai reggelim megmikrózott aldis sajtos sonkás croissant és teácska. Tegnap volt párom az Aldiba, ott hagyott, nem is tudom, 10-valahány ezret macskakaja, mosogatószer, folyékony szappan, bla bla bla. Nincs róla videó, mert semmi extra élelmiszer nem volt benne, ezeket is onnan vette. Úgyhogy ez a mai reggelim, és maradok a mencsvárnál, ami nem tudom mi lesz, a fagyasztóból valami. Sziasztok! Itt a keddi napon a hét tematikája a mencsvárak, ami azt jelenti, hogy nem megyünk boltba, teli van, dugig van a fagyasztó kajával, készételekkel, amik le lettek fagyasztva, vagy alapanyagokkal, tehát igazából ezekből kell úgymond ételt kreálnom. A mai nap dupla csavarral indul, ugyanis most csinálok magamnak ebédet, és utána még 2 ételt fogok elkészíteni vacsorára, mert Vivikének van a névnapja, és a kívánsága túrógombóc volt, úgyhogy reggel vettem citromot, vettem túrót, és azt hiszem, hogy van itthon búzadara. Mivel viszont Marci húsevő, így a túrót meg fogom csinálni, az ő részét túrós csúszának, szalonnával, de párom meg azt se szereti, szóval nem tudom, hogy ő mit fog enni este, de én most annyira éhes vagyok már, hogy vettem ki a fagyasztóból egy Mirelit sertés marha pogácsát, Aldis sertés és marha húsból van, az sül az airfryerben, közben pirítottam egy tortilla lapot, ahogy ajánlottátok, és erre készítettem egy ilyen mini 1000 szigetöntetet, annyi, hogy egy pici mustár is került még bele a végén, lesz zöldség, szóval egy ilyen TikTokon felkapott recept, aminek az a neve, hogy marhahúsos tortilla, de ez nem házi marhahús, hanem kész marhahús, és szerintem olcsó, főleg, hogy így volt itthon hozzá minden. Elkészült a hús, azt most ide kirakom, és én ezt úgy döntöttem, hogy félbevágom. Találtam egy kis edámi sajtot, ez kerül még rá, és egy picit összemelegítem, aztán rakom rá a szószt és a zöldségeket. És készült ez a Big Mac tortilla, arra hasonlít. Megmutatom nektek a belsejét. Megpirítottam a tortillát, de vigyázni kell, mert így nagyon törős. Kóstolunk. Eszméletlenül már majdnem megettem. Beszélek 2 perc, és látom, hogy nem indítottam el a felvételt. Szóval már csak így tudom nektek megmutatni, de ámulok és bámulok, mert nagyon-nagyon finom volt. Hatalmasakat haraptam bele, nagyon jó ízvilág. Ugye a TikTokos videó eredetileg úgy van,
hogy nyers darált húst lapítanak le a tortillára, és úgy sütik együtt. Nyilván nekem se darált húsom, se marhahús, semmi nem volt itthon, de ez a mencsvár is tökéletesen illik bele, és nagyon-nagyon finom. Egyszerű, egészséges és laktató ebéd, úgyhogy nagyon-nagyon tetszik ez a kivitelezés, így megpirítva a tortilla annyira nem rossz. Utolsó tortilla alap volt, az öntet is finom, nagyon passzol. Ha lehetett volna még milánói sertésborda, szintén mencsvárakból, lecsó tojással, szóval többféle dolog lett volna, de most ezt kívántam. Nagyon-nagyon jól esik, örülök, hogy ezt választottam már ebédre. Jövök vissza majd a vacsikkal. Mindent megvettem a gombóchoz, kivéve a panírmorzsát, így maradt a babapiskóta, amit egy kloffolóval fogok felaprítani egy ilyen kis zacskóban. Többször átmegyek rajta, és ezt fogom megpirítani, ebbe fogom beleforgatni a hamis túrógombócokat. Ígyni. Bár nagyon jó ilyen plusz megoldásnak, de az én gyerekeimnek így nem ízlett, úgyhogy többet így nem fogom elkészíteni. Emellett készült még ugye túrós csusza, pirított szalonnával, túróval, tésztával és tejföllel. Ennek ellenére én vacsorára csak 2 Roberto kenyeret tettem pirítva, sok zöldséggel és egy kis sós aktéviával. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én imádom belemártogatni a zöldségeket a naturjoghurtba. Vacsi után még én is bekaptam egy gombócot, egy kis házi eperlekvárral. Mondom, megkóstolom? Szerintem finom volt. Másnap délelőtt vagyunk, éppen a Debreceni Egyetem előtt sétálok. Sziasztok, szerda van, és most végeztem a nőgyógyásznál. Megyek anyuhoz ebédelni, így volt megbeszélve. A reggelim az zsemle volt májkrémes, majd berakom nektek. Az ebéd pedig nem tudom mi. Eltelt a 2 hónap, és jöttem ellenőriztetni a spirált, és hál' Istennek minden rendben van. És az éves rákszűrést is megcsináltattam, úgyhogy 1 évre le vagyok tudva mindennel. Szerencsére a rákszűrésem is negatív lett. Térjünk vissza az ebédhez. Pirított tésztaleves volt Szilvi mamánál, nagyon-nagyon jól készíti el. Volt benne krumpli is, a második pedig rakott kelkáposzta. De jó ez a kis tepsi amúgy. Ez Kemencés tepsi. Ez mamáé volt? Igen. Igen, azért olyan ismerős. A rakott kelkáposzta nagyon finom volt, ez a kis edény, amiben készült ez a kis tepsi, ez valami sparhelthez volt régen, azt mondta anyu, úgyhogy teljesen más volt az íze, mint hogyha egy ihinaiba készült volna, isteni finom volt. Én pedig hoztam még a cukrászdából 3 jó nagy nosztalgiakrémest, és abból ettünk, én csak egy felet, mert én már dugig voltam az ebéddel. Estére csirke mellett sütök, én ezt úgy fogyasztottam, hogy jászminrist tettem hozzá, raktam rá Worcester szószt, illetve balzsam ecetet, majd tálaltam mellé még egy kis kapribogyót, úgyhogy igen, érdekes ízkombináció volt, de nagyon-nagyon ízlett, úgyhogy ez volt az aznapi vacsim. Jó reggelt! A mai reggelim, hoppá, belelógott az ujjam, egy mini Aldis bagett, és nem tetősen eszem, hanem elfelezve, mert akkor itt többet tudok rápakolni, mert amúgy nagyon kicsi. Egy kis paradicsom és egy kis borsos torma, majd jövök vissza az ebéddel. Sziasztok, kedves nézőim! Itt a miket ettem be. Épp Lidl forgatás volt, és tegnapról egyébként maradt grillezett ilyen kis csirkemell, és ez a kis sült csirkemell, meg rizs, de én ma bekeményítek, és egy ilyen tájköris tésztát fogunk kóstolni a Magitól, 680 forint, csak vízzel kell összeborítani, és a maradék csirkéből is rakok bele, hogy azért egy picit laktató legyen, mert tápértékben 409 kalória van benne ebben az egész tasakban, de mutatom, hogy készül, és jövök vissza a kóstolással. Azt írja a nagy receptúra, hogy fel kell forralni 400 ml vizet, és abba bele kell rakni ezt a cuccost, 5 percig főzzük, amíg a víz el nem párolog, hozzáadjuk a 2 evőkalaj olajat, és 2 percig pirítjuk. Így néz ki, nem egy nagy szám amúgy. Ezt most 5 percig főzöm, amúgy nem adtak hozzá se olajat, semmit, úgyhogy fú, de szarul néz ki, halljátok. Még az illata is. Na mindegy, kellett ez nekem, jobb lett volna ennek egy zsíros kenyeret.
Hát elkészült, megfőtt a vízbe, és akkor még egy pici étolaj ment rá, 2 evőkanáltyért, de én egy felet raktam rá, és volt ilyen grillezett csirkém, úgyhogy még azt is beleraktam, ilyen kis csirkemelhús, és nem mindet raktam bele, mert hát kb. Vagy pár darab le is égett a serpenyőbe, úgyhogy most ázik. Na mindegy, kóstolunk. Na itt is vagyok a kóstolással, tök mindegy, hogy finom-e vagy nem, ez nekem 700 forintot nem ér meg, tehát ha látom, hogy ennyi, akkor meg se veszem. Na, mert hogy 400-nak olvastam. Leborultatok közben. Na, nézzük is meg, hogy milyen. Tészta megfőtt. Most pont a húsra haraptam rá, nyilván ez szuper. Ha. Amúgy nem rossz, de ilyen pirosos valamit gondoltam. Olyan kis egzotikusabbat. De hogy ez mennyire lesz laktató, hát nem tudom. Viszont az, hogy olyan éhes vagyok, hogy már nem tudok így normálisan kóstolni. Nem éri meg, ma kedvencem. Chip, és hogyha nem lennék ennyire éhes, még csináltam volna hozzá egy kis zöldséget, egy kis répát, vagy valamit belerakni. Mindegy, ezt is megkóstoltuk, többet nem veszek. Készített meg azért nem vettem most, elegem van, látszik, hogy chip. Készített meg azért nem vettem most, mert nem volt olyan, amit szerettem volna. Na ennyi. Jövök vissza a vacsiba, nem tudom, mi lesz. Vacsorára antipaszti volt, amit már másodjára vettem az elmúlt hetekben, kolbász, dijoni mustár, edelmi sajt, úgyhogy ez volt az én vacsorám, ahogy láthatjátok kitálalva, egy kis mustárral, nagyon-nagyon finom ez az antipaszti, ajánlom nektek. Jó reggelt, sziasztok! Frissen sült császázsomle, 2 szelet csirkemelsonka, paprika, paradicsom, mustár, ketchup, ez jutott mára, jövök vissza majd az ebéddel, mert ma kivételesen főzni fogok. Ha lehetne szavazni, akkor ebben a részben nekem ez volt a kedvenc ebédem. Elkészült a mai ebéd, ami nem más, mint egy fél csirkecomb, egy fél édesburgonya, naturjoghurt sósan petrezselyemmel és saláta, igazi komfortkaja, úgyhogy kóstolunk. Nagyon gondolkoztam, hogy esetleg egy kis szilva befőttöt még ennék hozzá, és akkor saláta nélkül, de marad így. Úgyhogy nézzük is meg ezt az egyszerű ételt. A csirkecomb másik felét Marcinak raktam el, mert nem tudom, hogy megeszi az ebédet, illetve neki majd frissen sütök hozzá krumplit, mert ő az édes krumplit nem szereti, és hát nem tudok megenni egy édes krumplit, mert majdnem fél kiló, úgyhogy így is sok lesz. Én az édes krumplit csak felvágtam, és én ezt olajba sütöttem ki, pici sót raktam rá a végén. Csirkecombon pedig sóbos, és egy pici sült krumpli fűszersó van, az az airfryerben sül, és ez egy tökéletes ebéd. Hát, a só az nem lett kipazarolva a húsból, az már tuti. És miért nincs ma mencsvár? Mert ezt a húst én már tegnap kivettem este, hogy megcsinálom. De nem volt rá idő, úgyhogy ma mindenképp meg kell csinálni. Úgyhogy így ebédre így pont elég is lesz. Nagyon finom, nagyon jó. Hát nem egy hétköznapi, nálam legalábbis, de azért el tudnám képzelni, ha nem is minden napra, egy héten egyszer egy ilyen húsos krumplis salátát. Hamar kész volt, 5/5. Ha egy étteremben ezt kihoznák elém, akkor én 1500 forintot biztos, hogy adnék érte, úgyhogy mindig itt szoktam mostanában pontozni a kajákat, hogy ez megérne nekem 1500 forintot? Meg, simán, sokkal jobb, mint a tegnapi ebéd, még így is, hogy fél hús van, találkozunk az esti vacsinál. Masszív 3 órás kinti programon voltunk, adventi koncert és műsorokkal egybekötve a kisfalunkba. Sziasztok! Este 7 óra van, itt van Vivike is, nem látjátok, karácsonyi koncerten voltunk és hazafele bejöttünk a Giroszosba. Nagyon rosszak a fények, de majd mutatom otthon a vacsit, mert nyilván nem volt idő főzni megint. A többiek girosztálat ettek, 2 girosztálat 3-an, én pedig egy giroszpitát választottam, ami annyira meg volt tömve, hogy szétszakadt, úgyhogy maradtam inkább annál, hogy késsel és villával fogyasztom. Sziasztok, jó reggelt itt szombaton, egy kis narráció, mert ezt ilyen összetákolt reggelinek hívnám. Tegnapról maradt giroszpita, azt megmikróztam, mert nem ettem meg. Vivike hazaadott az iskolából egy suli kiflit, annak a felét láthatjátok, itt meg fogom enni. Vivike most reggel joghurtot is reggelizett, nem bírtam megenni, úgyhogy én most ilyen maradványokat eszek reggelire, maradék joghurt, belemágva a suli kifli, és tegnapi girosz. Készül az ebéd, egy ilyen lecsós alapra fogom rakni a csirkecombokat, majd megy rá fűszerpaprika, só, bors, paprikás csirke lesz. Itt láthatjátok, ahogy fő, és volt ilyen spagetti tészta kifőzve, így van, és zöldségleves, amiben volt karfiol, répa és brokkoli, úgyhogy ez a szombati ebédünk.
Délután megettem egy ilyen kis mini zacskós goldfishlit, aztán pedig feldíszítettük a házat. Vacsorára hamburgert fogok készíteni sertésdarált húsból, amit sóztam, borsoztam, majd kisütöm, és még melegen ment rá cheddar sajt. Itt az én hamburgerem, majonéz, saláta, rajta a sajtos húsika, megy rá egy pirított edámi sajt, amit összenyomiban készítettem, házi lilahagymalekvár, egy kis paradicsom, és megy rá a tető. Mindenki másképp készült, mindenki azt rakott bele, amit szeret, kis Coca-Cola volt hozzá, és néztük az X-Faktor döntőjét. És isteni finom volt. Sziasztok, jó reggelt, itt a vasárnapi reggeli. Még mindig azt a kiflit eszem, amit tegnap ettem. Csak most a másik felét félbevágtam, ez a madárlátta kifli. Egy kis paprika tea, körözött, mert már 1000 éve nem ettem, és még mindig van az antipasztiból, úgyhogy ezt most már meg kéne enni. Nyilván nem fogom tudni így sem, de eszek belőle, csipegetek, kis szárított paradicsom, úgyhogy ez a reggeli, jövök vissza az ebéddel. Rizs, darált hús, hagyma, fokhagyma, só, bors, tojás, összegyúrom és felrakom főni, készül a paradicsomos húsgombóc sós vízben. Amikor megfőttek, én akkor adom hozzá ehhez a paradicsom szószhoz, amiben volt egy kis zelle, só, bors és cukor, utána összerottyantom és tálalom, úgyhogy régen volt már paradicsomos húsgombóc, ezt mindenki szereti, bár nem a kedvencünk, de tényleg már nagyon hiányoltuk, úgyhogy tálalok is. Az előző napról, ahogy láthatjátok, még maradt egy kis zöldségleves és paprikás csirkei spagettivel, úgyhogy valaki azt evett, valaki ezt evett, én viszont az újból ettem, paradicsomos húsgombóc, egy kis főtt krumpli ment hozzá, nagyon finom volt és nagyon könnyű. Vasárnap este 5:30 elindultunk Aldi, Lidl, Kik, Rossmann, Jysk, és a Mekibe, úgyhogy addigra már nagyon éhesek voltunk, hoztunk haza mindenkinek a szokásos kedvenc menüjéből, és közbe vettem egy karaoke mikrofont az Aldiba, életem legjobb befektetése volt, most pedig megkóstoljuk ezt az új burgert, ami a McDonald'sban kapható, ilyen borsos krumplival ettem, isteni finom ez a burger, ha szeretitek a lepcsánkát, vagyis hát a rösztit, mert röszti van benne, bacon, uborka, sajt, azt hiszem hagymakarika is, és még pont az is ment a reklámba, úgyhogy nagyon-nagyon ideillett ez a vacsora, isteni finom volt. Én a borsos krumplihoz egy ilyen édessavanyú szószt választottam. Ajánlom ezt a burgert, nagyon-nagyon finom. Jó reggelt, sziasztok így a hétfői napon. Nekem májas kocka reggeli, Aldiból vásárolt tea, Vivike is itthon van. Most beteg lett, lázas, idejét se tudom, mikor volt utoljára beteg, hál' Istennek. Párom meg szabadságot vett ki, még mielőtt tudta volna, hogy Vivike beteg, úgyhogy most mind a hárman itthon vagyunk, Marcit vittem suliba, ebéd a tegnapi, a paradicsomos húsgombóc, de lehet még lesz egy kis változtatás, úgyhogy majd jövök vissza az ebédfotókkal. Tegnapról még maradt egy kis borsos hagymás krumpli, úgyhogy megeszem még itt reggel, édes savanyú, édes, milyen szósz volt ez? Édes savanyú szósszal. Ezen a napon egy ilyen tasakos levest készítettünk, illetve volt még paradicsomos húsgombóc, úgyhogy ez volt az aznapi ebédünk. És itt pont azt mutatom, hogy nézzétek milyen ferde ez a tányér, de nem csak ez, hanem az összes többi, és mikor megvettem, nem vettem észre, csak így utólag. Na mindegy, ez már ilyen. A második nekem paradicsomos húsgombóc, amit most csak egy kis tejfölle lettem meg kenyérrel. És hát jó illatok vannak, készül a vacsora, és a ti ajánlásotokra megvettem az Aldiban kapható saját márkás majonézt, és megkóstoltam, isteni finom, köszönöm szépen az ajánlást, gyrosz készül, 800 g csirkecomfiléből, amihez készült 1000 szigetöntet, ugye ehhez ment ez az Aldis majonéz, mindenki díszítette magának, itt láthatjátok az én gyroszomat felülnézetből, illetve közelebbi videóból, nagyon-nagyon fincsi volt, sok zöldséggel és sajttal fogyasztottam. Ilyen pogácsát is, meg pizzás fórnét így. Direkt úgy csináltam, hogy
Sziasztok mindenkinek itt a keddi napon. Vivike ebédel, ő a héten nem megy iskolába, magas láza volt este, reggel is, úgyhogy lecsillapítás, köhögéscsillapítás és minden. Az egész délelőttöt az ágyon töltöttük, a nappaliba kihúztam, unóztunk, vettem egy ilyen karaoke mikrofont, azzal voltunk, illetve Monopoly junioroztunk. Neki maradt még tegnapról girosz, ő tegnap nem is evett belőle, de még Marcinak is maradt, én meg nem eszem meg előlük. Van még csigaleves, én most nem fogok enni, úgyhogy én ma nem főzök, én gyorsan összedobok magamnak egy salátát, mert annyira nem is vagyok éhes. Úgyhogy ennyi, jövök vissza, kész a salim. Na, itt is vagyok az ebéden, amit kb. 5 perc volt összerakni. Pirítottam egy tortillát a pirítós sütőbe, van egy kis avokádósóval borsa. A tegnapi gyroszhúsból vettem ki egy pár darabot, salátágyom van az egész, van rajta még egy kis reszeltrapista, paradicsom uborka, 1000 sziget öntett tökmag, és konkrétan egy fullos ebéd, ami ellaktat. Kalóriában nem tudom mennyi lehet, az üres tortilla 180 kalória, az avokádó ugye teli van zsírral, ebben fehérje van, zöldségek azok minimálisak, a magok egy picit megdobják, de nagyon-nagyon jól néz ki, úgyhogy talán ez egy ilyen egészségesebbnek mondható ebéd, úgyhogy ennyi jutott ebédre, majd jövök vissza a vacsival. Vivike ő később ebédelt, és nem akarta, hogy videózzam. Én délután ettem egy kis nasit, ez pedig a vacsorám, semmi extra, körözöttes sajtos kenyér zöldségekkel. Reggelim egy szalámis paprikás sajtos császázsömle, és ebédre Vivike kérésére paprikás krumplit készítettem virslivel. Én délután megettem egy fehér KitKatot, nekünk meleg szendvics készült az airfryerben, szalámival, lilahagymával, sajttal, zöldségekkel, Vivike paprikás krumplit evett, Marci pedig a giroszt, ami még volt. Jó reggelt, sziasztok! Tegnap pizzás fornetti, mert nem ettem meg semmit. Tegnap reggel sütöttem, ez meg a tegnap esti meleg szendvics. Ma nem lesz főzés, mert egész napos áramszünet lesz, azaz 9-től 4-ig, úgyhogy hideg kaját fogunk ebédelni. Jövök majd vissza az ebéddel. Na sziasztok, ahogy mondtam nektek, áramszünet van, és hát nyilván nincs főzés. Vivike még nem éhes, én pedig hát egy hideg tortillát eszek akkor így ebédre, amit megkentem maradék körözöttel, raktam rá salátát, 4 szelet csirkemásonkát, dijon mustárt, majonézt, és lila hagymát, meg paprikát, ezt feltekerem, és ez lesz a mai ebédem. Így néz ki felvágva, jó étvágyat! Sziasztok! Visszajött az áram, és én jöttem főzni, mennek a gépek, és az áramszünetben szerintem nem az a legrosszabb, hogy nem lehet főzni, bár kétségkizáróan az is idegesítő, hanem nem lehetett inni kávét, és a lakás lehűlt, vagyis a ház 23,5-ről 21 fokra egy pár óra alatt, és ez az, amit igazán nehezen bírok, az az igazság. Na de, mutatom, hogy mi készült mára. Legelőször is mencsvár rántott hús a fagyasztóból, ezt csak kiolvasztottam. Aztán készült még egy adag jászminrizs, egy kis főtrépa borsóval, házi 1000 sziget öntett, és Marcinak pedig egy kis tarja, azt sütöm most. Úgyhogy ennyi. Vacsorára készítem, de már most hamarabb, mert délután tanulás lesz, meg egyéb dolgok, úgyhogy majd mutatom a kész vacsikat. Ez az én vacsim és páromé, a gyerekek pedig ugye tarját ettek rizssel, azt nem videóztam le nektek. Egyszerű vacsora volt, de nagyon finom is volt. A reggelim egy májkrémes császázsömle uborkával és gulyáskrémmel. Sziasztok, itt a pénteki napon. Az ebéd spagetti, a biztosra mentem bolonyai, és kömény magleves, mind a 2 gyerek itthon van. Vivike, ő lázas, Marci csak köhög, úgyhogy indul a hétvége. Remélem hétfőre jobban lesz mindenki, és akkor tálalok nekik, mert már Marci éhes. Miután a gyerekek megebédeltek, én is leültem ebédelni, egy kis kömény maglevest és bolonyait. Délután voltam több helyen, és mikor hazajöttem, éreztem, hogy éhes vagyok, úgyhogy 4:30-kor uzsonnáztam, pirítós fokhagymás kenyér avokádóval, lilahagymával.
Sziasztok! Gondoltam gyorsan bejelentkezek. Péntek este van. Mutatom holnapra, mit készítettem elő a többieknek. Mi maradt holnapra nekik ebédre? Bolonyai tészta, ott van még kömény magleves, van kivéve fagyasztóból mencsvár töltött káposzta és paradicsomos húsgombóc, mert hogy holnap megyek a szemészetre is, és ugye párom nem tud főzni, úgyhogy itt lesz nekik a kaja. Fekete Mikiéket néztük, a vacsora pedig pékséges dolgok, én ez esetben egy fél pizzás csigát ettem, naturjoghurta, de elég is volt, mert ugye uzsiztam, és annyira nem is voltam oda érte. Ez pedig már a másnap délelőtt a Kenézi Kórház mosdójából. Na sziasztok, gondoltam bejelentkezek. Jövök ki a Kenéziből, 11 óra van, 10-re volt időpont. Kiukasztották a hólyagot a szememen, úgyhogy most felvettem a Safety Blues szemüveget, mert ez pár nap múlva be fog vörösödni. Váltottam ki egy kis, szemcseppet, tartok vissza a kocsihoz. Nem jó napunk van, Vivike és párom orvosnál vannak, Marci is beteg, úgyhogy szerencse, hogy párom Szabin van, mert így akkor el tudta vinni Vivit az orvoshoz, mert nem javult, bár reggel nem volt láza, de nagyon köhög. Én a szememmel kilódok, nekik tegnap megcsináltam a kaját, volt még kömény magleves, bolonyai, és mencsvárak a fagyasztóból, paradicsomos húsgombóc és töltött káposzta, én pedig vettem egy szendvicset, egy ciabattát. A ritkán járok kórházba, de ha járok, akkor mindig egy ilyet szoktam venni, úgyhogy nekem az lesz az ebéd, úgyhogy ennyi. Mire hazaértem, már volt készen grízgaluska leves, azt párom készítette, illetve amiket én tegnap előkészítettem nekik, úgyhogy mindenki evett, aminek kedves volt neki. Én grízgaluska levest tettem, és nekem a második ez a büfés ciabatta, ami inkább tramezzini, délután pedig egy ilyen keksi-maxi tettem, keksz és kávé ízesítésben. Estére pedig a helyi bistróból hoztunk kajákat, nekem a kedvencem ez a lila hagyma lekváros burger, sajttal és hagymakarikával. Gyors bekapós reggeli, a többiek még alszanak, én pedig nem vagyok a legszebb. Hát így néz ki most a szemem, cseppenteni kell egy hétig, de mutatom, mi fő a konyhámban. Borsóleves készült, répával, borsóval, csipetkével, a második fogás pedig mindjárt mondom, mert már én sem emlékszem rá. Ja igen, a második fogás az csirkeszány volt, sütöttem mellé egy kis héjában sült krumplit és fokhagymát, én ezt Lidl szilva befőttel ettem, illetve jászmínrizs is volt még hozzá. Ó, de fincsi, nagyon jó illatok vannak. Igen, nézd csak milyen jól néz ki, megkóstolnád? Na nyá! 2 darab fokhagymás pirítós kenyér sajttal, mellé saláta, uborka, paprika, hagyma, és avokádó sósan, borsosan. Ez volt az utolsó vacsora ebben a részben. Remélem tetszett nektek ez a videó, ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!